Szeretettel köszöntelek benneteket. Pár dolgot most megint hoztam, pár infót, hogy mik történnek, hogy vannak, és megpróbálom ezt így el is magyarázni. Nagyon sokan érdeklődnek az iránt, hogy honnan tudom, miért gondolom, hogy ez igaz, amit én mondok. Nos, te is ugyanúgy tudod. Ugyanis amikor fönt vagyunk és elindulunk ide a földre, a kiképzőbázisba, az iskolába, akkor mindenki elolvassa azokat a dolgokat, amiket tanult, meg amiket tudott. Életről életre, eonról eonra ide lehoztuk a földre a tudásunkat, csak sajnos, mikor ide lejövünk, akkor törlik. Most, hogy így törölték, de viszont tanulunk, nagyon sokan tanultok, és nagyon sokan tudtok már most sok mindent. Tehát az az igazság, hogy nem tudjuk, hanem amikor olvasunk dolgokat, vagy hallunk dolgokat, akkor valójában visszaemlékezünk arra, hogy én ezt igaznak érzem. És valójában az előző életeinkből, vagy amikor tanultunk dolgokat, hogy mik vannak, hogy vannak, azokat hozzuk le ide, és azokra emlékezünk vissza. Úgyhogy te is tudod, csak még nem emlékszel rá, majd mindenkinek, ahogy emelkedik az energia, és ahogy emelkedik a tudásszint is, azzal együtt majd nagyon sokan visszaemlékeznek azokra a dolgokra, amik velük történtek, és amiket megtanult odafönt. Arról a bolygóról, azon a bolygón, ahol élt és lakott. És ezt a tudást hoztuk ide le, és rezgés formájában ezt a tudást árasszuk. És van olyan, hogy Matrix, ugye azt mindenki mondja, hogy a Matrix az egy mesterséges intelligencia, és mesterségesen létrehozott intelligencia, mesterségesen létrehozott felvigyázó rendszer. Ez nem azért van, tehát most nagyon sokan félnek attól, hogy most ez árt. Nem árt, mert jól vannak beprogramozva. Ha nincs jól beprogramozva, ugye raktak bele vírust, most azokat takarítják, és most tulajdonképpen rendszereződik nagyon-nagyon sok minden. A felemelkedés. Most nagyon sokan fölemelkedünk, vagy felemelkednek, és nagyon sokan visszaemlékeznek a tudásra, és ezt a tudást kiárasztják a morfogenetikus mezőbe. A morfogenetikus mezőbe a tudásodat kiárasztod. Most sokan agitálnak, meg sokan küldözgetnek dolgokat, amiket vagy hisz, vagy nem hisz, vagy tud, vagy nem tud, de úgy gondolja, hogy. Senkit nem kell neked agitálni, hogy ébredj, olvasd azt, amit én csinálok, csináld azt, amit én csinálok. Nem. Hanem te, amit megtanulsz, azt kiárasztod a morfogenetikus mezőbe, és onnan beíródik a Matrixba. Tehát amit mi dolgozunk, amit mi hiszünk, és amit mi csinálunk, és mi terjesztjük a saját Facebook oldalunkon, vagy a metán, aminek hívjuk, annak hívod, aminek akarod. Tehát valójában ezeket mi beírjuk a Matrixba, és a te tudásod alapján javul a helyzet. Tehát nem úgy javul a helyzet, hogy én most valakit ráveszek arra, hogy de hidd el azt, amit én. Nem, ne hidd el azt, amit te igaznak érzel. És amint te fejlődsz, és amivel te fejlődöl, azzal tudsz előbbre haladni, és azzal segíted a többieket. Mivel nagyon sokan ébredünk, a morfogenetikus mezőben nagyon sokan kiárasszuk a tudást, ezáltal a többiek kezdenek ébredni, és egyre sokkal jobb dolgok fognak történni. Tehát így kell
hozzáállni, és így kell értelmezni. Egyelőre erről ennyit, legyetek áldottak, folytatom a következő résznél. Áldás legyen veletek!